Szeretlek. Tudni akarod, hogy miért? Azért, mert olyan törődést és figyelmet kapok tőled, amit korábban sosem ismertem. Amikor beszélek, te igazán figyelsz, és ezáltal érezhetem, hogy meghallgatsz és megértesz. A támogatásod sosem inog meg, bármit is kell átélnünk. Még a legrosszabb napjaimon is meg tudsz nevettetni, és a mosolyod beragyogja a legsötétebb pillanatokat is. A szereteted feltétel nélküli, nem azon alapul, hogy mit teszek vagy érek el, hanem egyszerűen azért szeretsz, aki vagyok. Veled önmagam lehetek, hibáimmal együtt. Megtanítottad nekem, mit jelent igazán törődni valakivel, és a másik boldogságát a sajátod mellé helyezni. Te vagy a legjobb barátom, a bizalmasom, és az, akivel alig várom, hogy minden pillanatomat megosszam. A kedvességed, az erőd, az, hogy mindig jelen vagy az életemben, ezért szeretlek. Minden apró dologban, amit teszel, és azokban a nagy dolgokban is, amik miatt az élet veled egyszerűen jobb. A világ őrült, legyünk ma mi is azok, még ha nehéz is, azt mondom, benne vagyok, micsoda érzés, velem vagy úgy ragad el, egyre jobban, lángol is körülöle. Vagyunk ketten, de talán más sem szám. A világ őrült, legyünk ma mi is azok, még ha nehéz is, azt mondom, benne vagyok, micsoda érzés, velem vagy úgy ragad el, egyre jobban, lángol is körülöle. Vagyunk ketten, de talán más sem szám. Egyszer azt kérdezted, kit szeretek a világon a legjobban? Téged. Egyszer azt kérdezted, kit szeretek a világon a legjobban? Téged. Hagyd, hogy a mosolyod megváltoztassa a világot. De ne hagyd, hogy a világ megváltoztassa a mosolyod. Az emberek. Hagyd, hogy a mosolyod megváltoztassa a világot. De ne hagyd, hogy a világ megváltoztassa a mosolyod. Az emberek.